Shanghai 갔다 와서 우리가 처음 이제 예배 드리는 건데. Ugye a lelki gyakorlat után ez az első vasárnapunk. 이렇게 물론 이제 뭐 프랑스에서 이렇게 했기 때문에 좋은 것도 있었지만. És mivel Franciaországban tartottuk, ezért biztos, hogy voltak jó dolgok is. 형제자매님들이 이렇게 같이 기뻐하는 걸 보니까 저도 너무 좋았습니다. De én is nagyon örültem azt látva, hogy a testvérek is nagyon örültek. 근데 이제 무엇보다도 이제 형제자매들이 휴양의 기간 동안 가기 전하고 또 가기 전부터 해서 이렇게 그 기간 동안 이제 마음에 하나님이 일해 주신 것들 이렇게 들을 수 있는 게 너무 감사하다. De bárminél is jobban azért voltam hálás, hogy a testvérek szívében mielőtt ugye elérkeztek volna Franciaországba, hogyan munkálkodott Isten abban a folyamatban, és azt tudták bizonságtételként elmondani. 왜냐하면 우리가 이 세상에 살면서 기뻐할 때가 있습니다. Mert ugye az életünk során vannak olyan dolgok, amiért örülünk. 좋은 옷을 살 때 기쁘고. Amikor jó ruhát veszünk. 이장원에 가서 머리를 했는데 내 마음에 딱 맞게 해줄 때도 기쁘고. Amikor fodrászhoz elmegyünk, de olyan szép frizurát csinált, amit én pont akartam. 그리고 뭐 신발 샀을 때도 기쁘고. Meg akkor, amikor ugye cipőt ugye veszek. 그럼 이렇게 우리가 뭐 이런 기쁠 때가 있잖아요. Ugye vannak ilyen pár dolgok, amiért örülök. 이거는 이 땅에서 기쁜 겁니다. Ez földön lévő öröm. 이 기쁨은 가져갈 수가 없습니다. Ezt az örömet nem tudjuk elvinni magunkkal. 이런 기쁨을 하늘로 가져갈 수 있습니까? Ezt az örömöt el tudjuk vinni a mennybe fönn. 못 가져가세요. Nem tudjuk felvinni magunkkal. 이 기쁨은 여기서 우리끼리 나눌 수 있을지 모르겠지만. Lehet, hogy ezt az örömöt itt most a földön magunk között meg tudjuk osztani. 와, 내 머리 어저께 했는데, 야, 너 머리 어디서 했냐? 진짜 잘 어울린다. Jaj, tegnap csináltam a frizurálmat, jaj, de jól áll, hol csináltad? 잘 어울리지? Ugye jól áll nekem, ugye? 기쁨을 나눌 수 있잖아. És akkor ezt az örömöt meg tudjuk osztani. 내가 옷을 새로 샀고 딱 친구들한테 갔는데 애들이, 야, 너 어디서 샀냐? 니 진짜 너무 잘 어울린다. Akkor új ruhát vettem, és a barátaim azt mondják, jaj, de szép, ez, hol vetted? 아, 내가 어디 샀는데 너무 싸게 샀어. Jaj, valahol vettem, és jó áron vettem. 야, 진짜 잘 샀다. Ezt nagyon jól vetted. 나도 그거 사야 되겠다. Én is, nekem is kell egyet ilyet vennem. 자, 이 기쁨을 나눌 수 És 있어. akkor ezt az örömet itt meg tudjuk osztani. 이 기쁨을 하늘나라에서 할 수 있을까요? De ezt az örömöt vajon a mennyben is ugyanúgy? 이렇게 나눌 수 있겠습니까? Így meg tudjuk osztani ezt az örömöt ugyanúgy 아, mennyben? 이거 못 나눠요. Nem, ezt az örömet nem tudjuk 하늘나라에 megosztani. 가는 순간 이런 기쁨 다 사라져버려. Amint felmegyünk a mennybe, ez az öröm mind elszáll. 이건 기쁨이 아니에요. Ez nem öröm. 그럼 하늘나라에서 우리가 나눌 수 있는 기쁨은 뭐겠어요? Akkor mi az az öröm, amit a mennyországban tudunk megosztani? 형제자매도 같이 둘러 앉았습니다. Ugye a testvérekkel mind egybe ültünk. 옷 산 거 가지고 머리에 거 갖고 기뻐 나누고. Azzal örülünk, hogy milyen ruhát vettem, milyen frizurám lett.
Nem. 뭘 나눌 것 같아요? Szerintetek mit fogunk megosztani egymással? 내가 어떻게 구원을 받았는지, Én hogyan kaptam üdvösséget? 예수님이 나를 어떻게 구원으로 인도해 주셨는지, Jézus hogyan vezetett engem az üdvösséghez? 여러분 오늘 오전 예배 시간 때 했던 이 간증들, És ezek a bizonságtételek, amit ma a testvérek délelőtt tettek, 이거는 나눌 수 있어요. ezt meg lehet osztani fenn. 이런 간증 우리가 다 가지고 가요. És mindezeket a bizonságtételeket elvisszük magunkkal. 여기서만 나누는 게 아니고 Nem csak itt osszuk meg, 우리 위에서도 나눌 수 있는 거예요. hanem fent is meg tudjuk osztani. 이게 진짜예요. És ez az igazi. 예수님이 이야기하셨잖아요. Mert Jézus mondta, 너희 보물을 이 땅에 쌓지 마라. ne gyűjtsétek itt e földön a kincset, 이건 다 사라진다. mert ez mind eltűnik. 이건 다 훔쳐갈 수 있는 것들이다. Ez mind el lehet lopni. 너희 보물을 진짜 없어지지 않는 보물을 위에다 쌓아라. De ami igazi ti kincseteket, ugye fent gyűjtsétek. 그게 진짜다. Mert az az igazi kincs. 그걸 아무도 훔쳐갈 수 없다. Azt senki nem tudja elvinni tőletek. 여러분이 샀던 옷, 여러분이 샀던 신발, 그거 훔쳐갈 수 있습니다. Ezt a ruhát, meg azt a cipőt, amit vettetek, valaki elviheti. 다 훔쳐갈 수 있어요. Igen, valaki elveheti, elviheti. 그럼 오늘 이 나눈 이 감정을 누가 훔쳐가요? De ezt a bizonságtétel, amit mi most megosztottunk egymás között, ki vehetné el? 이걸 누가 훔쳐갈 수 있죠? Ki lophatja el? 그걸 아무도 훔쳐갈 수 없어요. Senki. 이게 진짜 보물인 És 거예요. ez az igazi kincs. 이거는 하늘 아래에 쌓을 수 있는 보물이에요. Ez egy olyan kincs, amit a mennyországban tudunk gyűjteni. 여러분 이런 보물을 위해서 사세요. És ilyen kincsért éljenek. 그리고 이런 보물을 쌓으세요. És ilyen kincset gyűjtsenek. 이게 진짜예요. Mert ez az igazi. 이게 많은 사람이 부자예요. És ez, akinél minél több ilyen kincse van, az a 이 leggazdagabb 땅에서는 ember. 아니고 Nem e földön, 영원한 나라에서. hanem az örök 이 világban. 땅에서 부자 해봤자 몇십 년 부자로 살 겁니까? Mert az, hogy e földön most gazdag, hány évig lesz ő gazdag? 몇십 년을 부자로 살 수 있을 것 같아요. Hány pár évig tud gazdag lenni? 그리고 스티브 잡스가 죽으면서 뭐라는 줄 압니까? Tudjátok, hogy a Steven Jobs, ahogyan meghalt, mit mondott? 그 어마어마한 돈을 가지고 두고 죽었습니다. Hatalmas vagyont hagyva halt meg. 뭐라고 했는지 압니까? Tudjátok, hogy mit mondott a Steven 이래 Jobs? 많은 돈을 벌 수 있어서 감사된 것 같습니까? Azt gondoljátok, hogy azt mondta, hogy jaj, de hálás vagyok, hogy ilyen sok pénzt tudtam nyerni. 자기는 다시 태어나면 절대로 이렇게 살고 싶지 않다 했습니다. Azt mondta, hogy ha ő még egyszer megszületik, nem szeretne ilyen életet élni. 행복하다는 소리, 행복하지 않다는 Ez mit 소리. jelent, hogy boldog vagy boldogtalan? 행복하지 않다는 소리죠. Azt jelenti, hogy boldogtalan. 그럼 그 사람 하늘나라 가면 정말 행복하게 살겠습니까? Akkor vajon ilyen ember, amikor mennybe kerül, boldogan tud élni? 물론 하늘나라도 못 가겠죠. Természetesen nem is tud mennyországba kerülni. 근데 만약에 갔다 해보십시다. De tegyük fel, hogyha ha mennybe kerül. 이렇게 말하는 사람이 하늘나라 가면 행복하게 살겠습니까? Ilyen ember, aki ilyet mondott a földön, a mennybe boldogan tud élni? 절대로 행복하게 살 수 없어요. Nem. 사도 바울은 뭐라 그랬습니까? Mert Pál apostol mit mondott? 그는 감옥에 지금 죄수였습니다. Ő börtönben volt rabként. 그리고 지금 로마의 재판받으러 끌려가야 했습니다. És most ugye a Róma bíróság elé kellett, hogy kerüljön. 근데 그가 뭐라고 이야기합니까? De ilyen ember mit mondott? 그가 왕 앞에 섰을 때, Amikor király elé állt. 그리고 그 회의도로 또 그 총독 앞에 섰을 때 Amikor a helytartó elé állt. 뭐라고 이야기했습니까? Mit mondott? 나는 여기 있는 모든 사람들, 특히 왕 당신이 내가 이렇게 흉갑이 차인 거 이거 말고 요것만 말고는 다 나처럼 되면 좋겠다. Azt mondja, az itt lévő minden ember, főleg ugye királyt is beleértve, ezen a most a pillanaton kívül én szeretném azt, hogy mindenki úgy éljen, mint én. 나처럼 되기를 바란다. Kívánom, hogy mindenki olyan legyen, mint én. 이렇게 말을 했습니다. Így mondta. 행복하지 않은 사람이 이렇게 말할 수 있을까요? Egy boldogtalan ember vajon ilyet tud mondani? 절대로 이렇게 말하셨습니다. Nem tud ilyet mondani. 너도 나처럼 되면 좋겠다. Jó lenne, ha te is olyan lennél, mint én. 너도 나처럼 살아라. Élnél úgy, mint én. Azért 이거는 정말 행복한 사람만 할 수 있는 말입니다. tényleg csak az az ember tudja ilyet mondani, aki boldog ember. 부자도 이렇게 말할 수 없어요. Még egy gazdag ember se tudna ilyet mondani. 똑똑한 사람도 이렇게 말할 수 Még 없어요. egy okos ember se tudna ilyet mondani. 절대로 자기 가까운 사람한테 너도 나처럼 살아라, 너도 나처럼 되라 이렇게 말할 수 없습니다. Szóval tényleg még egy közeli embernek se tudja mondani, hogy te tényleg úgy élj, mint én. 진짜 자기 saranga는 가족에게, Tényleg ugye a szerető családtagjának, 자식한테 vagy ugye az ő gyermekének, 야 너도 나처럼 살아라, tényleg éljél úgy, mint én. 너도 나처럼 되라. Legyél olyan, mint én. 그렇게 말할 수 있는 사람은 그 사람은 정말 행복한 사람. Ha ilyen ember, akkor az az ember igazán boldog ember. 성공한 사람이 아니고 Nem egy sikeres ember, 행복한 사람. hanem egy boldog ember. 왜 성공하려고 하죠? Miért akarnak sikeresek lenni? 왜 부자가 되려고 Miért 하죠? akarnak gazdagok lenni? 결국 바라는 게 뭡니까? Mert végül mit akar? 행복이잖아, 행복. A boldogság. 근데 성경은 누가 그렇게 행복하게 살 수 있고 행복하다고 말할 수 있는지를 이야기해 준다. De a Biblia megmondja, hogy ki tud ilyen életet élni, és ki tud igazán boldog ember lenni. 돈 많이 버는 사람, 많이 배운 사람,
그게 아니고 Nem aki sokat keres, nem aki művelt, 예수님으로 사는 사람. hanem az, aki Jézus által él. 예수님과 마음이 연결되어 있는 사람. Az, aki Jézussal kapcsolatban van. 하나님의 은혜로 살아가는 사람. Az, aki Isten kegyelme által él. 그 사람은 이렇게 이야기합니다. Az az ember így mondja. 나는 행복하다. Én boldog ember vagyok. 금방 뭐 시편 23편 이야기했죠. 호세행자가. Ugye itt ugye a Hózea testvérünk ugye a Zsoltárok 23. fejezetét mondtam. 그 간증을 할 때 다윗은 왕이 아니었습니다. Abban az időszakban, amikor Dávid ezt a bizonságtételt tett, nem volt király. 다시 말해서 왕궁에 있었던 게 아니란 말이에요. Vagyis még egyszer, nem a palotában volt, 그 사울에게 쫓겨다닐 때였어요. hanem éppen amikor Saul üldözete alatt volt. 오늘 어디서 자야 될 때가 막연할 때. Amikor bizonytalan volt, hogy ma hol aludhatok. 오늘 내일 뭘 먹을 수 있을지가 막연할 때. Az, akinek nem volt biztos, hogy holnap mit tehet. 다시 말 아무것도 가진 게 없었어요. Mit tud enni, vagyis semmilyen nem volt. 근데 뭐라고 이야기했어요? De mégis annak ellenére mit mondott? 내가 부족한 게 없을 거다라고 얘기했습니다. Azt mondja, hogy nem szűkölködöm. 그건 지금 내한테 내가 가지고 있는 게 많다는 소리가 아니에요. Ez nem azt jelenti, hogy ami most van, az nekem sok. 나한테 지금 많아서 내가 부족한 게 없다고 하는 게 아니고 Nem azért mondom, hogy nem szűkölködöm, mert van valamim. 자, 지금 나에게 사람들이 나를 볼 때는 너무 부족한 걸 많이 가지고 있지만 Tényleg még az emberek szemében is lehet látni, hogy tényleg nagyon sok hiányosságom és szűkölködéseim 오늘 vannak. 내가 어디서 살지도 모르고 De azt sem tudom, hogy ma hol fogok aludni. 내일 내가 뭘 먹을 수 있을지도 Nem is 모르겠고 tudom, hogy holnap vajon valamit tudok 과연 enni. 내가 내일 살아 있을지도 Vajon 모르겠지만 én tényleg holnap életben tudok-e maradni? 하지만 나는 부족하지 않다. De én akkor sem szűkölködöm. 그만 다시 말하면 Ha ezt még egyszer mondván, 그래, 하지만 나는 행복하다 이 말이에요. ez azt jelenti, de én akkor is boldog vagyok. 왜요? Miért? 하나님이 나의 목자니까. Mert az Úr az én pásztorom. 그걸 믿었단 말이에요. És ő abban hitt. 그래서 그는 행복했습니다. Ezért ő boldog volt. 자기로 살았던 게 아니고 Nem ő maga által élt, 하나님으로 살았단 말이에요. hanem ő Isten által élt. 목자가 있는 양은 목자로 삽니다. Az a bárány, akinek van pásztora, ő pásztoron keresztül él. 목자가 없는 양만 자기로 삽니다. Csak az a bárány él maga által, akinek nincsen pásztora. 다윗은 자기를 뭐라고 이야기했습니까? Dávid saját magát minek nevezte? 나는 양이다. Én bárány vagyok. 어떤 양? Milyen bárány? 목자가 있는 양. Akinek van pásztora. 그래서 나는 목자로 산다. Ezért én az a pásztor által élek. 그래서 나는 부족하지 않다. Ezért én nem szűkölködöm. 이렇게 이야기하고 있다. Így szólt. 여러분 얼마나 행복한 사람. Mennyire boldog ember. 하나님은 우리가 다윗만 이렇게 살기를 원하신 게 아니고 És ugye Isten nem csak azt akart, hogy Dávid éljen csak így, 우리도 이렇게 살기를 바라는 거예요. hanem szeretné, hogy mi is ilyen életet éljünk. 근데 이제 우리가 똑같이 수양회를 참석하고 De mi ugyanúgy ugye lelki gyakorlaton részt vettünk, 똑같은 곳에서 똑같은 걸 보고 듣지만 ugyanazon a helyen voltunk, és ugyanazt hallottuk, 여러분 오늘도 똑같이 이 자리에 지금 예배를 참석하고 여기 앉아 és 있습니다. most ugyanúgy önök is itt vannak ugyanazon a helyen. 줌에서도 이렇게 예배를 참석하고 있습니다. Zoomon is most csatlakoznak az Isten tiszteletre. 말씀을 듣습니다. Ki hallgatják az igét. 듣고 나면 여러분 똑같은 게 마음에 남습니까? És a hallgatás után vajon mindenkinek ugyanaz marad meg a szívében? 그럼 똑같이 간증을 들었습니다. Ugyanazt a bizonságtétel hallották. 똑같은 게 마음에 De 남습니까? vajon ugyanaz marad meg mindenki szívében? 아니요. Nem. 왜 그런 줄 아십니까? Tudják, hogy miért? 사람들은 자기가 듣고 싶은 것만 듣습니다. Mert az ember csak azt hallja meg, amit ő akar. 자기가 보고 싶은 것만 봐요. Csak azt látja meg, amit ő akar látni. 그래서 다 다르게 보고 들어요. Ezért mindenki másképpen hallja meg és látja meg. 근데 우리가 이것에서 넘어갈 수 있는 건 De mi az, ami ezen túl tudunk lépni? 정말 내가 보고 싶은 것만 보고 내가 듣고 싶은 것만 듣는다고 해서 절대 행복하지 않아요. Mert nem azáltal boldog az ember, aki csak azt lát, amit ő akar, meg csak azt hallgatja, amit ő akar 뭔지 hallani. 아십니까? Tudják, hogy miért? 우리가 세상을 살다 보면 보고 싶지 않은 것들 많이 봐야 돼요. Mert életünk során nagyon sok olyan dolgot kell látni, amit nem szeretnénk látni. 우리가 듣기 싫은 말도 우리가 많이 듣게 És 됩니다. nagyon sokat kell olyat hallani, amit nem szeretnénk hallani. 그럼 뉴스 한번 틀어보십시오. Csak a híreket hallgassák meg. 듣고 싶은 거 듣습니까? Olyanokat hallgatnak, amit annyira szeretnének hallani. 뉴스의 대부분은 듣기 싫은 걸 들어야 돼요. A hírekben több az a százalék, amit nem szeretnénk hallani. 그건 들어야 돼요. De kénytelenek 그럼 vagyunk. 봐야 되고. És látnunk kell. 근데 내가 보고 싶은 것만 보고 내가 듣고 싶은 것만 듣는다면 그 사람은 절대 행복할 수가 없죠. És az az ember, aki csak azt akarja meghallani, amit akar meglátni, az az ember nem lehet igazán boldog ember.
근데 하나님은 우리가 어떻게 살기를 Mert 원하시냐면 Isten hogy szeretné mi, hogy éljünk. 내가 보고 싶은 것, 또 내가 듣고 싶은 것만 보고 듣기를 원하지, 그렇게 살기를 원하지 않고 Nem csak olyan életet éljünk, amit én szeretnék csak látni, meg én szeretnék amit hallani. 하나님이 우리에게 보여주고 싶은 게 있습니다. Mert van, amit Isten szeretne nekünk megmutatni. 하나님 우리에게 들려주고 싶은 이야기가 Meg van, amit meg szeretne hallattatni velünk. 하나님 우리가 그걸 보고 듣기를 원하십니다. És azt szeretné Isten, hogy azt halljuk meg azt lássuk meg. 그러면 너는 행복하게 될 거야. Akkor te igazán boldog ember leszel. 나는 네가 행복하기를 바랍니다. És én szeretném, hogy te boldog ember légy. 그래서 하나님 우리에게 보여주고 싶고 들려주고 싶은 게 있는 거예요. És van, amit Isten szeretne miatt megmutatni, meg meghallattatni 그걸 velünk. 보고 듣는 사람은 És az az ember, aki ezt látja, aki ezt meglátja meg, aki meghallja ezt, 반드시 행복하게 돼요. bizonyára mondom, hogy biztosan boldog lesz. 그런데 많은 사람들이 그렇게 사는 게 아니고 De nagyon sokan nem így élnek, 자기가 보고 싶은 걸 보려고 하기 때문에 hanem mivel csak azt akarja meglátni, amit ő akar, 자기가 듣고 싶은 걸 들으려고 하기 és csak 때문에 azt akarja meghallgatni, amit ő akar, 그 방향으로 막 추구를 하고 és 살기 csak 때문에 arra törekszik, hogy e felé irányuljon, 얼마 못 가서 피곤해지고 ezért kis idő múlva belefárad, 불행해진다는 거예요. és boldogtalanná válik. 왜 사람은 성경에 이야기하잖아요. 원함은 있지 그 원함을 이룰 능력은 없다고. Mert a Bibliában is mondja az embernek, ugye van akarata, de nincs képessége, hogy az beteljesítse. 그게 우리 인간이에요. Ez az ember. 근데 그런 인간이 지가 원하는 것만 보고 보고 싶은 거 보고 듣고 싶은 거 들으려고 하니까 그게 되냐는 És 거죠. mivel ilyen ember próbálkozik csak olyanokat meglátni, amit akar, meg csak olyanokat hallani, amit ő akar, menni fog. 안 간다는 Nem 거. fog, 절대로 안 된다는 nem 거예요. fog menni. 그러니까 결국 불행해지는 거예요. Ezért végül belefárad és boldogtalanná válik. 그래서 여러분들이 삶을 살면서 하나님이 나에게 뭘 보여주기를 원하시는가? Ezért kérem, hogy a testvérek az életük során, ahogyan élnek, arra figyeljenek, hogy Isten mit akar nekem megmutatni. 하나님 나에게 뭘 들려주기를 Isten mit 원하시는가? szeretne nekem meghallattatni. 여러분 그런데 좀 관심을 가져보세요. Jó lenne, hogy a testvérek ilyen egy kicsit jobban érdeklődnének. 그래 우리가 만약 벌금 물었습니다. Igen, jó, ki kellett fizetni a büntetést. 자, 뭐 사고 났습니다. Meg volt egy baleset. 하나님이 우리에게 그걸 허락하신 거예요. Igen, Isten ezt nekünk megengedte. 그 하나님이 그걸 통해 우리에게 뭘 보여주고 싶어 하시겠습니까? Akkor Isten vagy nekünk azáltal mit szeretne mutatni? 하나님 우리에게 뭘 들려주고 싶어 Mit szeretne 하시겠습니까? nekünk velünk meghallgattatni? 그런데 관심이 없고 De nem erre érdeklődik, 내가 보고 싶은 거 hanem amit én akarok látni. 내가 듣고 싶은 것만 Amit 하니까 én szeretnék meghallani. 하나님이 허락하신 일인데도 Pedig annak ellenére is, hogy Isten megengedte. 뭐 하려고 이런 일이 생깁니까? Miért enged meg ilyen 왜 dolgokat? 이런 일이 일어났습니까? Miért történt meg ilyen dolog velem? 원망하고 불평하고 És csak elfoglalt azzal, hogy így zúgolódjon és panaszkodjon. 원망하고 불평한테 빠져 És 있으니까 mivel abban van beleesve, hogy zúgolódik és panaszkodik, 하나님이 보여주시려고 하는 게 안 보이는 거예요. nem látja meg, amit Isten pedig azáltal szeretne valamit megmutatni. 하나님이 들려주시고 하는 음성을 못 듣는 Nem 거예요. tudja meghallani azt, amit Isten szeretne nekünk szólni. 안 좋은 일이 생겼어요. 지금 불행한 게 아니고 Pedig nem azért boldogtalan, mert rossz dolog történt vele, 하나님이 들려주는 소리를 못 들어가지고 hanem azért boldogtalan, mert ugye nem tudja meghallani, amit Isten szeretne szólni 하나님 hozzá. 보여주게 한 걸 못 봐가지고 Mert nem tudja meglátni azt, amit Isten szeretne mutatni neki. 그래서 불행한 거예요. Ezért boldogtalan. 그래서 지금 절망하고 És 있는 거예요. ezért most zúgolódik és kétségbe van esve. 하나님이 보여주고 싶어 하는 걸 볼 수만 Mert 있다면 ugye, ha meg tudná látni azt, amit Isten szeretne neki mutatni, 하나님이 들려주고 하는 음성을 들을 수만 és ugye 있다면 meg tudja hallgatni az Isten hangját, amit szólna hozzá, 감옥에서도 기뻐할 수 있어요. akkor még a börtönben is boldog tud lenni. 감옥에서도 기뻐할 수 있어요. Akkor a börtönben is tud örülni, 바울이 그랬잖아. ahogyan Pál. 바울이 뭐 잘 먹고 잘 살아서 늘 기뻐하고 감사한 게 Pál azért 아니고 volt mindenkor öröm, és ugye hálát tudott adni, mert ugye mindenkor jól evett, jól ivott. 아니요. Nem. 누구보다도 많은 어려움을 당했어요. Bárkinél is többet szenvedett. 누구보다도 많은 고통을 당했어요. Bárkinél is tényleg nagyon sok nehézségei voltak. 근데 그가 뭐라고 했어요? De ilyen mit mondott? 범사에 감사해라. Mindenben hálát adok. 항상 기뻐해라. Mindenkor örülök. 쉬지 않고 기도해라. És ugye szüntelenül imádkozom. 이게 우리를 향한 하나님의 뜻이다. Ez, 예수님 안에서. ez volt irántunk Isten akarata. 예수님 안에서. Jézusban. 그렇게 간증하고 있다. És így tesz bizonságtételt. 그가 범사에 감사할 수 있었던 것. Az, hogy ő mindenkor tudott hálát adni, 그가 항상 기뻐할 수 있었던 az, 것. hogy ő mindenkor tudott örülni, 그가 쉬지 않고 기도할 수 있었던 és az, hogy 것. szüntelenül tudott imádkozni, 하나님이 보여주시는 것을 보았기 때문에. azért, mert meglátta azt, amit Isten megmutatott 하나님이 neki. 들려주고 하시는 원하시는 음성을 들었기 때문에. Mert meg tudta azt hallani, amit Isten neki szólt.
그게 가능했다는 거예요. amit akart szólni neki, és ez lehetségesé tette. 여러분이 원하는 걸 자꾸 원하는 거 보려고 하지 말고. Ezért ne csak azt akarják meglátni, amit önök akarnak, 여러분이 듣고 싶은 이야기만 자꾸 들으려 és 하지 ne csak 말고. azt arra hallgassanak, amit önök akarnak hallani, 지금 하나님 나에게 뭘 보여주고 싶어 hanem 하시는지, Isten most nekem mit szeretne mutatni. 지금 하나님 나에게 뭘 들려주고 싶어 Hanem 하시는지, Isten nekem most mit szeretne, mit szeretne mondani nekem. 거기에 관심을 좀 가져. Arra figyeljenek, és érdeklődjenek. 그러면 여러분이 훨씬 더 행복해질 거예요. Akkor önök sokkal boldogabbakká lesznek. 하나님이 우리가 행복하게 원하시겠어요. Miért? Mert Isten azt szeretné, hogy mi boldogok legyünk. 하나님은 우리가 좋은 거 주신다 했잖아요. Mert Isten azt mondta nekik, hogy jót ad. 그러니까 그 하나님한테 관심을 가져보라고. És hogyha arra az Istenre próbáljanak érdeklődni, 그 하나님과 초점을 좀 és 맞춰보라고. arra próbáljanak fókuszálni. 나한테 초점 맞춰놓고 하나님 내 원하는 거 들어달라고만 하지 마시고. Nem magukra fókuszáljanak, és hogy jaj, az én akaratomat teljesítse be Isten. 우리 오늘 오전에 창세기 17장을 좀 보겠습니다. Ma szeretnénk a Mózes első könyve 27. 아니 fejezet. 17장. De bocsánat, Mózes első könyve 17. fejezetét szeretnénk együtt megkeresni. 17장 1절부터 Mózes első könyve 17. fejezet első versétől 14절까지 이렇게. 14-ig felolvasom. Mikor Ábrám 99 esztendős vala, megjelenik az Úr Ábrámnak, és mondanéki: Én a mindenható Isten vagyok, járj én előttem, és légy tökéletes. És megkötöm az én szövetségemet, én közöttem, és te közötted, és felette igen megsokasítlak téged. És arcára borul a Ábrám, az Isten pedig szól a ő néki, mondván: Ami engem illet, imhol az én szövetségem, te veled, hogy népek sokaságának atyává leszesz. És ne neveztessék ezután a te neved Ábrámnak, hanem legyen a te neved Ábrahám, mert népek sokaságának atyává teszlek téged. És felette igen megsokasítalak téged, és népekké teszlek, és királyok is származnak tőled. És megállapítom az én szövetségemet, én közöttem, és te közötted, és te utánad a te magod között, annak nemzedékei szerint örök szövetségül, hogy legyek te néked Istened, és a te magodnak te utánad. És adom te néked, és te magodnak te utánad, a te bújdosásod földét, Kánaánnak egész földét, örök birtokul, és Istenök lészek néki. Annak felette mondta Isten Ábrámnak: Te pedig az én szövetségemet megőrizzed, te én a te magod te utánad az ő nemzedékei szerint. Ez pedig az én szövetségem, melyet meg kell tartanotok, én közöttem, és ti közöttetek, és a te utánad való magod között. Minden férfi körülmetéltessék nálatok. És metéljetek körül a ti férfi testetek bőrének elejét, és az lesz az én közöttem, és ti közöttetek való szövetségnek jele. 8 napos korában körülmetéltessék nálatok minden férfi gyermek nemzedékeiteknél, akár háznál születtetett, akár pénzen vásároltatott, valamely idegentől, aki nem a te magodból való. Körülmetéltetvén körülmetéltessék a házadban született, és a pénzeden vett, és örökké való szövetségű lesz az én szövetségem a ti testeteken. A körülmetéletlen férfi pedig, aki körül nem metélteti az ő férfi testének bőrét, az ilyen lélek kivágattatik az ő népek közül, mert felbontotta az én szövetségemet. 제가 이제 이번에 프랑스 수양회 때 아브라함에 대한 이야기를 좀 했습니다. Ma ugye a francia lelki gyakorlaton én az Ábrámról beszéltem. 하나님이 아브라함을 택했죠. Ugye Isten Ábrámot kiválasztotta. 믿음의 조상으로 세웠습니다. Ugye a hit atyává 다시 állította. 말하면 믿음이 하나의 샘플로 세웠다 이 말이에요. Vagyis egy ilyen példaképnek, egy mintaként felállította Ábrámot. 다시 말하면 하나님은 당신이 구원한 당신의 자녀들을 믿음으로 이끌고 싶은 거예요. Szóval ugye az ő megüdvözített ugye gyermekeit hitre szeretné vezetni Isten. 왜냐하면 하나님 인간을 믿을 때 인간이 가장 행복하니까. Mert akkor legboldogabb az ember, amikor az ember Istenben hisz. 인간에게 언제 불행이 찾아왔냐면 Mikor keresi fel a boldogtalanság az embert? 인간에게 언제 슬픔이 찾아왔냐면 Mikor keresi fel a szomorúság az embert? 인간과 하나님 사이 믿음이 깨어졌을 때. Amikor az ember és Isten között a hit felbomlik. 사단은 인간에게서 훔쳐가고 싶은 게 딱 하나밖에 없어요. Mert egy dolgot szeretne ellopni sátán az embertől. 그게 뭐겠습니까? Mi az? 하나님을 향한 믿음이에요. Az Isten felé irányuló hit. 그것만 없어져 버리면 Ha csak ez eltűnik, 그때부터 인간은 사단의 장난감이 되어. onnantól kezdve az ember csak mondhatni játéka lesz a sátánnak.
사단은 인간을 볼 때 장난감으로 생각해요. Sátán nagyon az emberekre tekint, tényleg csak ilyen játéknak tekint. 아이들이 장난감을 어떻게 하죠? Mert ugye a gyerekek a játékaival mit csinálnak? 지가 심심하면 갖고 놀다가 Hogyha unatkozik, akkor elvesz egyet, játsz vele. 그러다가 또 이제 실증 나면 Aztán egy kicsit megunta, 던져버려요. akkor aztán eldobja. 그리고 또 다른 장난감 갖고 Aztán jön egy másik játék. 그것도 갖고 놀다가 Aztán azzal is játszik vele, 던져요. aztán eldobja azt. 그렇게 계속 하는 És 거예요. akkor így játszik a játékaival. 여러분들이 사탄한테 그런 장난감이라고 생각하시면 돼요. Ugyanúgy kell gondolni magatokat a sátán előtt, hogy ti is olyan játékok vagytok. 뭐 장난감한테 애들이 장난감 가지고 놀면서 장난감의 기분을 생각합니까? A gyerekek a játéknak a kedvét figyeli? 아니요. Nem. 지 기분만 생각해요. Csak az ő kedvére figyel. 사단이 그렇게 한다고요. Sátán is ugyanezt teszi. 자, 언제 우리가 사단에게 그리 장난감이 되어버리냐면 Ugye mikor lettünk mi a sátának a játékai? 하나님을 믿는 믿음을 잃어버리게 돼요. Amikor ugye Istenben a hitet elveszítettük. 그러면서 하나님과 끊어지게 돼요. És így Istentől elszakadtunk, 사단과 연결이 됐다. és így kapcsolódtunk sátánhoz. 자, 그러니까 사단이 가장 두려워하는 건 뭐냐? Szóval mi az, amit a sátán a legjobban ugye fél? 인간이 하나님을 믿는 거예요. Az, amikor az ember Istenben hisz. 자, 그러면 여러분 인간이 하나님을 믿는지 안 믿는지 어떻게 확인할 수가 Hogy 있어요? lehet leellenőrizni, hogy ez az ember hisz Istenben, vagy nem? 믿음이란 건 눈에 안 보여요. Mert a hitet ugye nem lehet szemmel látni. 그러니까 이제 내가 믿음이 있다 없다를 말로 해가지고는 알 수가 없어요. És csak most szóban nem lehet tudni, hogy neki most van hite vagy sem. 왜요? Miért? 왜냐면 없는 사람도 있다고 착각할 수가 있거든요. Mert ugye vannak, akik tévedésben vannak, hogy neki nincsen hite, de ő azt mondja, hogy neki van. 그러니까 사람들은 저 사람이 믿음이 있는지 없는지를 뭘로 자꾸 확인하려고 하는 거예요. Ezért mivel akarja ugye ellenőrizni, hogy annak az embernek van-e hite vagy sem? 믿음이란 자체가 눈에 안 보이니까. Mert a hit maga ugye nem lesz szemmel látni. 사람들은 이 사람이 믿음이 있는지 없는지를 확인을 하려고 하는데 És ugye az emberek akarják leellenőrizni, neki van-e hite vagy sem, 또 자기 자신한테도 meg ugye saját magán is. 내가 믿음이 있는지 없는지를 확인하고 싶은 거예요. Akarja tudni, hogy neki most van hite vagy sem. 그러니까 뭘로 확인하려고 하는 És 거예요? mivel akarja ezt ugye 또 leellenőrizni? 믿음이 만약에 이런 것처럼 눈에 보이는 것 같으면 Hogyha a hit tényleg így szemmel látható lenne, 이거 가지고 저 사람 믿음 가지고 있구나 금방 알 수 있는데 akkor lehet tudni, hogy ja, neki van ez a hite. 근데 이게 눈에 안 보이는 믿음은 눈에 안 보이는 거니까 De mivel a hit az nem lehet szemmel látni, 가지고 있는지 없는지 모른다는 거예요. ezért nem lehet tudni, hogy neki van hite vagy sem. 그러니까 그 사람들은 뭘로 확인하려고 하면 Ezért az emberek mivel akarják ezt 이제 leellenőrizni? 눈에 보이는 것으로 눈에 보이지 않는 믿음을 확인하려고 A 하는 거예요. szemmel látható dolgon keresztül akarja a szemmel nem látható hitet ellenőrizni. 그러니까 이제 어떻게 합니까? És ezért mit tesz? 이제 믿음에서 나올 수 있는 행동들을 보는 거예요. Látja, ami hitből származó cselekedeteket látja. 이제 그런 행위들을 보고 이제 그걸 잘하면 저 사람 믿음 있는 사람, 그게 못하면 믿음 없는 사람 그렇게 판단한다는 És 거예요. akkor úgy ítéli meg, hogy az a cselekedet, hogyha nagyon jó, akkor az hitáltal, ha nem jó az a cselekedet, akkor nem hitáltal. 자, 근데 이제 문제는 뭐냐? De mi itt a probléma? 자, 내가 한번 보여드릴게요. 로마서 10장만 보겠습니다. Keressük meg együtt a Róma 10. fejezetét. 자, 로마서 10장. Pál levele Róma beliekhez 10. fejezet. 자, 10장 2절 3절을 보여요. 2절. Második, harmadik verset felolvasom. Mert bizonságot teszek felőlük, hogy Isten iránt való buzgóság van bennük, de nem megismerés szerint. Mert az Isten igazságát nem ismervén, és az ő tulajdon igazságukat igyekezvén érvényesíteni, az Isten igazságának nem engedelmeskedtek. 자, 여기 2절에 보면 사도 바울이 뭐라고 Itt 이야기했냐면 Pál apostol mit mondott a második versben? 야, 내가 너희들을 잘 안다. Én jól ismerlek titeket. 왜냐하면 바울도 정말 구원받기 전에 이런 삶을 오랫동안 이런 종교적인 삶을 오랫동안 살았기 때문에 잘 알죠. Mert ugye Pál is ugye az üdvössége előtt nagyon ezt a vallásos életet élte, ezért nagyon jól ismeri. 그래서 그가 이야기를 하고 있는 És 겁니다. ezért szól. 바울이 Ja. 뭐라고 이야기를 했냐면 Pál mit mondott? 자, 너네들이 하나님께 대한 열심이 있는 걸 알고 있다. Tudom, hogy ti Isten felé nagy buzgóságotok van. 이제 하나님께 대한 열심이래, 열심. Igen, ez a buzgóság. 자, 하나님께 대한 열심이 있고 Az
Az Isten felé van ez a buzgóság, 하나님을 믿는 믿음이 있어요. és van az Istenben való hit. 그럼 사람들이 이 열심과 믿음을 착각을 해요. De ezt a hitet, meg ezt a buzgóságot nagyon összetévesztik. 그러니까 하나님에 대한 하나님께 대한 열심에서도 행동이 나와요. Mert ugye az Isten iránti buzgóságból is kijönnek a cselekedetek. 바울은 그걸 했단 És 말입니다. Pál ezt tette. 하나님께 대한 열심으로 예수 믿는 사람을 잡아 죽였거든요. Ugye úgy van, hogy az Isten felé való buzgóság által ugye a hívőket elkapta. 그 예수 믿는 사람들. Üldözte ugye a hívőket, a Jézusban hívőket. 왜? 그때 사울이었죠. 사울은 예수님을 거짓 선지자로 생각했기 때문에. Mert akkor ugye Saul Jézus ugye hamis profétának tartotta. 그리고 그들을 따른 사람들은 이단이라고 És 생각했어요. mindenki, akit ő követi, ugye szektának 다 tartotta. 미친 놈들이라고 생각했다는 겁니다. Ugye őrült embernek tartotta. 진짜 올바른 믿음을 가진 사람을 혼돈스럽게 하는 나쁜 놈들이라고 생각했다는 거예요. Szóval akik az igaz hívőket, akik úgy gondolta, hogy ők az akadályozók. 그렇기 때문에 저런 놈을 살려둬서는 안 돼. Ezért gondolta, hogy nem szabad életben hagyni ilyen embereket. 잡아 죽여버려야 돼. El kell fogni és el kell ölni. 그래서 잡으러 다녔단 És 말이에요. így üldözte. 뭐 때문에? Mi miatt? 하나님께 대한 열심 때문에. Isten felé való buzgóság miatt. 그러면서 뭐라고 이야기했어요? És azok után mit mondod? 내가 그때는 하나님의 의를 몰랐다. Én akkor nem ismertem Isten igazságát. 하나님의 의를 모르고 그냥 내 열심만 가지고 내 좋은 마음만 가지고 그렇게 했다 그래요. Isten igazságának ismerete nélkül csak az ő saját jó szívével buzgóságával tette. 근데 그게 결국 하나님을 대적하는 것이요. De végül ez szembeszállt Istennel. 근데 나는 이걸 몰랐다 그랬어요. De azt mondja, ezt nem tudtam, nem ismertem. 하나님의 마음을 정확하게 모르는 하나님에 대한 열심은 Szóval egy olyan buzgóság Isten felé, de olyan állapotban, hogy nem ismeri Isten szívét, 제일 위험한 거예요. az a legveszélyesebb dolog. 뭘 합니까? Mert mit tud? 자, 대적하는 일을 한단 말이에요. Egy olyan dolgot tesz, ami szembeszáll Isten ellen. 바울은 그걸 누구보다도 잘 알고 있어요. És Pál ezt bárkinél is jobban nagyon jól tudta. 그래서 여기서 이야기하고 있어요. És ezért most itt mondja, 그러면 하나님께 대한 열심에서 나오는 행위와 하나님을 믿는 믿음에서 나오는 행위는 다릅니다. más, amikor Isten felé való buzgóságból kijött cselekedet, meg az Istenben való hitből származó cselekedet. 하나님께 대한 열심으로 예배드려요. Isten felé való buzgósággal tesz Isten tiszteletet. 하나님께 Tart 대한 Isten 열심으로 tiszteletet. 찬양도 해요. És Isten felé való buzgósággal dicsőít. 하나님께 대한 열심으로 봉사도 해요. Isten felé való buzgósággal tesz önkéntes dolgokat. 하나님에 대한 열심으로 헌금도 해요. Szolgál. És ugye Isten felé ugye buzgósággal ugye adakozik. 다 할 수 있어요. Mindent meg tud tenni. 근데 하나님께 대한 열심으로 절대로 자기에게서 죄에서는 못 벗어나요. De az Isten felé buzgósággal saját magából, a saját bűnéből nem tud megszabadulni. 절대로. Soha. 열심에서는 참된 자유가 없습니다. A buzgóságból igaz szabadság nincsen. 참된 자유는 믿음에서만 나와요. Mert az igaz szabadság csak hitből jön. 그래서 막 하나님께 대한 열심을 가지고 열심을 하는 사람 만나서 És hogy olyan emberrel találkozunk, aki Isten felé nagyon nagy buzgósággal van, 이야기를 해보면 és ha vele, hogyha elbeszélgetek, 뭐 보람도 있고 akkor azért megvan a megelégettség, 또 뭐 감사하는 마음도 있고 megvan a hála, 기쁨도 있어요. megvan öröm is. 근데 마음에 참된 자유는 있느냐? De az ő szívében igazi szabadság van? 없어요. Nincsen. 절대로 없어요. Biztos, hogy nincsen. 만나서 이야기를 해보면 Hogyha találkozva beszélgettek, 당신 이렇게 하나님을 섬기면서 실수할 때 없습니까? ugye amikor így szolgálsz Istennek, de nincs olyan, amikor így hibázol. 뭐 잘못할 때 없습니까? Nincs, amikor valamit elhibázol dolgokat? 있지요. Igen, van. 그게 난 제일 고민이라. És ez a legnagyobb aggodalmasságom. 이런 안 하고 싶은데. Pedig nem szeretném tenni, 이런 짓 안 하고 싶은데. nem szeretnék olyan dolgot tenni, 아직 믿음이 없어서 그래. de még azért, mert még nincsen hitem. 뭐 이런 실수를. És mindig így elkövetek 내가 hibát. 우리 아이들한테 화를 내면 안 돼. Nem szabadna, hogy mérgelődjek a gyerekemnek. 뭐 하나님이 화내지 마라 그래. Pedig Isten azt mondta, hogy ne 나쁜 mérgelődjen. 말 쓰면 안 돼. És nem szabadna, hogy káromkodjak. 근데 우리 애들이 말 안 듣는 거 보면 De hogyha azt látom, hogy a
gyerekek miért nem ilyen szófogatatlanok, 내가 막 믿음이 없어서 그런가? és tényleg nagyon ráüvöltök, amikor azért, mert nekem nincsen hitem. 화를 내고 Tényleg ráordítok, 막 욕을 하고 káromkodom, 사람 너무 미쳐버리겠다. és akkor tényleg így egyszer megőrülök. 진짜 너무 고통스러워. És egyszerűen tényleg nagyon szenvedem. 그럼 내가 돌아서 하나님 앞에 또 기도한다. És ugye akkor visszafordulok, és így Istennek imádkozom, hogy segítsen. 나는 좀 이렇게 안 하게. Hogy tényleg, hogy könyörüljön rajtam, hogy ne tegyek ilyen. 잘안 된다. De nem megy annyira. Így. 옛날에 우리 엄마가 있거든. Ugye az én anyukám ilyen volt, az én édesanyukám. 얼마 고맙기 전에. Mielőtt időséget kapott volna. 진짜 하나님을 사랑하셨어. Tényleg nagyon szerette Isten. 하나님에 대한 열심이 대단하셨어요. A buzgósága valami mérhetetlen 제가 volt. 어릴 때 저 엄마한테 이게 제일 불만이었어요. És ugye nekem ez volt a legnagyobb panaszom anyukám iránt, amikor kisgyerek voltam. 왜? 미ért? 우리 엄마는 1번이 하나님, 2번이 우리예요. Mert mindig első az Isten volt, és második mi voltunk. 그럼 나는 그게 어릴 때 너무 불만이었어요. És én kiskoromban nekem ez nagyon nagy panasz volt. 좋은 게 생기면 Ha van valami jó dolog, 맛있는 게 있고 좋은 게 생기면 van valami finomság, van valami jó dolog van, 우리한테 줘야 되잖아. akkor 우리한테. először nekünk kellene, hogy adja. 내가 아들이니까. Hát én vagyok a fia, 나는 안 줘. de nem nekem adja, 교회를 가져가. hanem a gyülekezetbe viszi. 그 목사님 준다 És 하면서. aztán a lelkész úrnak adja. 나도 입이야. Nekem is van szám. 엄마 내가 아들이야. Anya, én a te fiad vagyok. 나한테 줘야지. Nekem kellene adni, nem? 너무 마음에 안 드는 거예요. És nekem ez nagyon nem tetszett. 누가 우리한테 옷을 사줬어. 좋은 옷을. Valaki nekünk vett valami jó ruhát. 얼마나 입고 싶어요. Mennyire szeretnénk felvenni, nem? 제가 어릴 때는 우리가 가난했어요. Mert amikor én kisgyerek voltam, nagyon szegények voltunk. 그러니까 좋은 옷을 입을기가 힘들었어요. Ezért nehéz volt jó ruhát felvenni. 1년에 진짜 한 번, 두 번 새 옷을 입을 수 있었어요. És ugye inkább évente egy-kétszer tudtunk csak olyan jó ruhát felvenni. 좋은 옷이 좋은 옷이 없었다고 잘. Tényleg nem volt annyira jó ruha. 그럼 누가 사준 거예요. És valaki vett nekünk. 얼마나 입고 싶어요. Mennyire szeretnénk felvenni azt a jó ruhát. 입고 나와서 친구가 자랑하고 싶은 És 거예요. amikor felveszem, akkor el szeretném dicsekedni a barátaimnak. 근데 엄마가 허락을 안 해. De az anyukám nem engedi azt. 왠지 아십니까? Tudják, hogy miért? 오늘은 목요일이다. Mert ma csütörtök van. 그래서 És? 목요일날 새 옷 입으면 안 돼? És csütörtökön nem lehet új ruhát felvenni? 안 돼. Nem. 왜? Miért? 그거는 하나님이 주신 거야. Azt Isten adta neked. 그건 네가 제일 먼저 하나님 앞에 보여드려. Akkor legelőször Istennek kell megmutasd azt a szép ruhát. 일요일날 예배 때 제일 먼저. Először vasárnap hord fel legelőször azt a ruhát. 하나님 앞에 가서 하나님 앞에 감사합니다. 딱 보여드리고. És először mutasd meg Istennek, hogy köszönöm szépen ezt a szép ruhát adtad. 그때부터 네가 입고 아무데나 가. Azok után bárhova mehetsz azzal a ruhával. 난 미쳐버리는 Azt után 거예요. megőrülök az ilyenektől. 오늘 목요일인데. Mert ma csütörtök van. 목, 금, 토, 일 내가 4일을 기다려야 4 돼. napot kell, hogy várjak azért, hogy ezt a szép ruhát felvessem. 또 방에 걸어놓고. És akkor itt a szobámba feltettem. 미쳐버리는 És 거예요. megörülök, hogy nem tudom felvenni azt a ruhát vasárnapig. 우리 엄마가 지정신이가 아니면 예수한테 미친 사람이가. Én mindig azt mondtam, hogy anyukám normális, vagy Jézusba őrült bele. 내 그게 늘 És 불편이었어. nekem mindig ez volt a nagy panaszom. 대단했죠 하나님에 대한 열심. Ugye, milyen nagy buzgósága volt Isten iránt? 여러분 들어도 그렇죠. Ugye, ahogyan hallgatják, hogy milyen nagy buzgóság? 아들보다도 하나님을 더 A 사랑했어요. fiánál is Isten jobban állította fel 진짜 elsőket. 내가 진짜 누구 앞에서 이야기할 수 Ez 있어요. bárki előtt is tudom ezt mondani. 정말 우리 엄마는 자식보다도 하나님을 더 Tényleg 사랑해요. az én édesanyukám önmagánál és a gyerekénél is Isten. 그러니까 우리 엄마 1번 하나님, 2번이 나라니까. És ezért mondja, az első az Isten, és második voltunk mi a gyerekek. 진짜 그렇게 하셨어요. És tényleg így tettem. 근데 우리 엄마의 마음에는 참된 자유는 없었어요. De az én édesanyukám szívében igazi szabadság nem volt. 늘 자기가 하나님을 다 100% 못 섬기는 것에 대해서 늘 마음 아파하셨어요. Mert mindig fájt a szíve, és mindig bizonytalan volt, hogy nem tud a 100%-ban eleget tenni Istennek. 그럼 늘 그 부분을 두고 기도하셨어요. És mindig az ügyben pedig imádkozott. 우리 엄마가 주로 이제 막 그 하나님 용서 구하는 게 자식들한테 화내, 우리한테 화낸 거. És mindig többször azért kér bocsánatot Istennek, hogy a gyerekeinek rászólt, meg rákiabál. 저한테 남동생 하나 있거든. Mert ugye nekem is van egy öcsém, 동생이 지금 이제 아프리카 엘레판트 촌트 파크 거기서 선교사를 ő 해요. pedig Afrikában elefántcsontban misszionárisként dolgozik. 근데 Côte 코트디부아르에서 이제 선교사를 일하고 있어요. ugye misszionárisként dolgozik. 근데 이제 제 동생하고 저하고 이제 어릴 때 이제
진짜 자주 싸웠거든. És ugye tényleg ugye az öcsémmel nagyon gyakran összevesztem egyébként. 진짜 자주 싸웠어. Nagyon-nagyon gyakran összevesztem. 우리 엄마가 막 우리가 싸우면 막 뭐라 하잖아요. És amikor összeveszik az öcsémmel, akkor mindig anyukám rám szól. 너가 형제야 원수야. Hogy ti testvérek vagytok, vagy ellenségek? 막 그렇게 말할 정도로. És ugye ennyire rászól. 우리 진짜 자주 싸웠어. Tényleg nagyon gyakran összevesztünk. 그럼 이제 우리 엄마 우리 때문에 막 화를 자주 내셨어. Ezért ugye az anyukám ugye miattunk nagyon gyakran ugye így mérgelődött. 강지로 막. Így ránk ordított. 그러고 나서는 이제 막 우리한테 울면서 막 그랬어요. És aztán ugye sírva hozzánk jött. 너희가 왜 엄마를 이렇게 나쁜 사람으로 만드냐? Ti miattatok miért tesztek mindig engem rossz anyaként? 어저께도 너희들 왜 얼마나 기도했는데. Ti értetek, mennyit imádkoztam 왜 én? 너희들 엄마를 이렇게 자꾸 나쁜 하나님 앞에 이렇게 나쁜 사람으로 만드냐? De ti miért mindig tesztek engem ilyen rossz anyává Isten előtt? 막 우리한테 울면서 그래 És akkor 이야기. mindig sírva, hogy nekünk ezt mondtam. 그럼 또 우리도 우리 엄마는 왜 나를 나쁜 놈으로 만들어? És akkor én is mondtam, az anyukám pedig minket miért tesz mindig olyan rossz kisfiúként? 우리만 싸우는 게 다른 놈들도 싸우는데. Pedig nem csak mi veszekszünk a testvérekkel, más házban is veszekszenek a 그냥 testvérek. 그러려니 하지. Csak miért nem megy ezen túl, hogy jó, megesik ilyen dolog? 우리를 이렇게 나쁜 놈으로 만들어. Mindig ilyen bűntudatot kelt fel bennünk, meg mindig ilyen rossz kisfiúként tart minket. 그래 뭐 자주 싸워. És akkor mindig így veszekedtünk. 저희 어머니 마음에는 하나님을 향한 정말 뜨거운 열심이 있었어요. Tényleg ez a forró buzgóság volt Isten iránt az anyukám szívében. 자유는 없었어요. De szabadság nem volt. 저희 어머니는 믿음이 없어서 그랬다고 생각해요. És az anyukám azt gondolta azért, mert nem volt hitem. 그래서 이제 시간이 좀 더 지나서 믿음이 더 커지면 Ezért ugye idők múltával, hogyha ha nagyobb lesz a hitem, 이제는 정말 우리가 막 화가 나는 걸 봐도 화 안 내고 akkor ugye ha mérges dolgot is lát, akkor se lesz mérges. 또 막 이렇게 막 어떤 그런 신경질 감을 질러야 될 일에도 감 안 지르고 조용히 얘들아 그래요 안 된다 뭐 이렇게 하고 És az ilyen ordítandó dolog iránt, és ugye nem fog így ordítozni, hanem jaj gyerekek, nem szabad így csinálni, és akkor ilyen szépen. 믿음이 이제 커지면 그렇게 할 수 있을 Szóval azt gondolta, hogy ha nagyobb lesz a hite, akkor ezt így tudja majd csinálni. 하나님 더 큰 믿음을 주자 더 큰 믿음 그렇게 기도해요. Ezért mindig úgy imádkozok, hogy Istenem nagyobb hitet adjál, nagyobb hitet. 근데 성경은 뭐라고 하십니까? De a Biblia mit mond? 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 한다 그랬어요. Ismerjétek meg az igazságot, mert az igazság tesz titeket szabadokká. 저희 어머니는 믿음이 작다고만 생각하셔요. És az anyukám azt gondolta, hogy neki mindig kis hite van. 아직 내 마음에 진리를 내가 가지고 있지 않고 그렇게 생각 안 하셨다. De az egyszer sem gondolta, hogy nekem nincs az igazság. 어느 날 이제 저희 어머니가 이 복음을 딱 들으셨어요. És egy nap hallotta az evangéliumot. 그리고는 깨달았죠. És azok után felismerte. 아, 내가 왜 참된 자유가 없었는지. Ja, hogy nekem miért nem volt igaz szabadság? 내가 왜 내 행위에 미여 있었는지. Miért voltam megkötődve az én cselekedetemhez? 지금 내가 하는 행동은 이거는 믿음에서 나온 행동이 아니에요. És ez a cselekedet, amit most teszek, ez nem a hitből származik, 하나님께 대한 열심에서 나온 거예요. hanem az Isten felé való buzgóságból. 그래서 내 마음에 참된 자유가 없었어요. Ezért nem volt én bennem igaz szabadság. 믿음에서 나오는 거란 말은 Ami ugye hitből jön, 내가 하는 게 아니에요. az nem én teszem, 그건 예수님이 하는 거예요. az Jézus teszi. 여러분 제가 금방 했죠. 믿음이란 건 눈에 안 보인다. Előbb mondtam, hogy a hit az nem látható szemmel. 정말 믿음 있는 사람이 뭐가 있느냐? Mert akinek igazán hite van, neki milyen van, 자 보세요. 제가 또 하나 찾아볼게요. akkor egyet keresünk még egyet. 자 요한복음 보세요. János evangéliuma. 자 요한복음 1장. János evangéliuma első fejezet. 요한복음 1장 1절을 보세요. János evangéliuma első fejezet, első versem. Kezdetben vala az ige, és az ige vala az Istennél, és Isten vala az ige. 성경은 이 말씀이 곧 하나님이라 했어요. Ugye a Biblia azt írja, hogy maga az ige az Isten. 하나님을 믿는다 이 말은 Az, hogy Istenben hiszek, 다르게 말을 하면 másképpen szólva, 말씀을 믿는다 이 말이에요. az azt jelenti, hogy az igében hiszek. 자, 내가 지금 하나님과 연결이 돼 있다 이 말은 Az, hogy én most az Istennel kapcsolatban vagyok, 말씀과 연결이 돼 있다. az azt jelenti, hogy az igével kapcsolatban vagyok. 자, 하나님이 내 안에 계신다. Az, hogy Isten most én bennem van, 그 말은 뭐 말이냐? az mit jelent? 말씀이 내 안에 있다는 소리. Az, hogy az ige az én szívemben van. 근데 많은 사람들은 하나님을 믿는다고 해요. És nagyon sokan azt mondják, hogy én hiszek Istenben. 근데
그 믿음을 뭘로 확인하려고 De 하면 azt a hitet hogyan akarja leellenőrizni? 눈에 보이는 것으로. A szemmel látható dolgok. 그러니까 어떻게 흘러갑니까? És ezzel hogyan halad? 내가 죽을 병에 걸렸다 나아요. Hogyha ha például halálos betegségben szenvedett, de meggyógyul. 그럼 사람은 그거를 믿음이라고 생각해요. Akkor az emberek ezt mondják, hogy a hitnek. 자, 내가 죽을 병에 걸렸는데 Halálos betegségben szenvedtem, 내가 나았다. de meggyógyultam. 내가 믿음으로 나았다. Én hittel meggyógyultam. 자, 그렇기 때문에 이제 하나님이 내 안에 계신다. És ezért most azok után már Isten én bennem lakozik. 자, 내가 무슨 환상을 봤다. Például láttam valami látomást, 아니면 내가 어떤 기적을 vagy 경험했다. valamilyen csodát megtapasztaltam. 자, 사람 그리고 내가 뭐 옛날에 막 술 먹고 담배 피고 막 완전히 개판으로 És ilyen 살았는데 régen teljesen ilyen hanyatló életet éltem, hogy dohányoztam, ittam, 내가 완전히 알코올 és 중독자였는데 tényleg alkoholista 내가 voltam, 이제 알코올 de 끊었다. most már leszoktam az alkoholról is, 그러니까 하나님 나와 함께 és 하신다. ezért már Isten velem együtt van. 내 안에 계신다. Isten már én bennem lakozik. 내가 구원받았다. Én már üdvösséget kaptam. 자, 사람들은 이런 걸 믿음의 증거로 삼는다. Ugye az emberek ezt tesznek ugye tanúbizonyságként. 여러분 이런 거는 변하겠습니까? 안 변하겠습니까? Szerintetek ezek változhatnak, vagy nem változhatnak? 네, 이런 게 변하겠어요? 안 변하겠어요? Szerintetek az ilyenek változnak, vagy nem változnak? 여러분 이런 건 변해요. Ezek változnak. 여러분 뭐 죽을 병 걸렸다 낫는 거 좋아요. Igen, az, hogy halálos betegségben szenvedett, de meggyógyult, nagyon jó. 그럼 또 병 안 걸립니까? De azok után nem lesz bármilyen betegségben? Nem fogja elkapni más betegséget? 그럼 어떻게 할 겁니까? Akkor mit fog tenni? 병 걸렸다 낫는 게 믿음이면 Hogyha az a hit, hogy betegségben szenvedett, de meggyógyult. 다시 병 걸리면 어떻게 합니까? És ugye, ha megint betegséget elkapod, akkor mi van? 여러분 뭐 환상을 봤다. Az, hogy valami látomást látod. 그래서 자기는 이제 막 믿음 있고 이제 막 하나님이 저와 함께 하시고 이제 구원받았다고 생각하면 És azok után azt gondolja, hogy akkor ugye Isten velem együtt van, és ugye én üdvösséget kaptam. 그 환상을 본 사람은 들어본 거 안 봅니까? Akkor aki látomást látod, ő nem fog látni valamilyen mocskos dolgot? 네? 늘 환상만 봅니까? Mindig csak ilyen látomásokat fog látni? 들어본 건 안 봅니까? Olyan rossz dolgokat nem fog látni? 그럼 들어본 거 보면 어떻게 됩니까? Mi van, hogyha valami rossz dolgot látod? 여러분 이 세상에 안 변하는 거는 없어요. E világban nincs olyan, ami ne változna. 다 변합니다. Minden változik. 안 변하는 거는 뭐면 안 변하는 Mi az, ami nem változik? 진리는 안 변합니다. Az igazság, az nem változik. 변하는 건 진리가 아닙니다. És ami változik, az nem igazság. 여러분 이 세상에서 변하지 않는 건 딱 하나입니다. E világban csak egy dolog, ami nem 그게 változik. 바로 하나님의 말씀. Az pedig az Isten igéje. 그것만 안 변합니다. Csak ez nem változik. 나머지는 다 변합니다. A többi az mind változik. 근데 사람들은 변하는 것으로 믿음을 확신하려고 합니다. De a változó dolgokon keresztül akar az ember ugye hitben megbizonyosodni. 그러니까 믿음이 왔다 갔다 하는 거죠. Ezért a hite így nagyon így ingadozik. 왜냐하면 기초를 그게 변하는 것에 두고 있으니까. Miért? Mert ugye az alapot ugye a változó alapra teszi a hitet. 그러니까 그 믿음이 왔다 갔다 하는 겁니다. És ezért változik a hit is azzal együtt. 근데 만약에 여기다가 믿음을 딱 두면 De ugye a hitet ugye ide teszi. 나는 변하지만 Én változom, 이게 안 변하겠다. de mivel ez nem változik, 여기다가 딱 믿음을 두면 ezért ugye a hitet, ha ide teszi, 이건 안 변하겠다. akkor ez nem változik. 내가 변하지. Én változom, 이 믿음은 변하지. de a hit az nem tud változni. 이 말씀하고 연결돼 있다. Mert az igével van kapcsolatban. 여러분 내 의는 변해요. Az én igazságom az változik, 하나님의 의는 안 de 변해요. Isten igazsága nem változik. 그러니까 내가 착한 일을 했어 의인인 사람은 Ezért az az ember, aki azért igaz ember, mert ő jó dolgot tett, 그거는 변해요. az változik. 근데 하나님의 의를 믿음으로 의인이 된 사람은 De az az ember, aki Isten igazságában való hitáltal lett igaz, 그거는 안 변해요. az nem változik. 그래서 여러분 우리가 이제 이 아브라함을 하나님의 믿음으로 이렇게 이끌어 가셨을 때 Ezért ahogyan ugye Ábrahámot hitre vezette Isten, 하나님이 아브라함을 믿음의 하나의 샘플로 세우신 거예요. és ugye Ábrahámot csak egy példakép, mintaként felállította. 자, 아브라함은 처음부터 믿음이 있는 사람이 아니었어요. Mert Ábrahám a kezdetektől nem olyan ember volt, aki hite volt. 여러분, Hite volt.
창세기 12장부터 아브라함의 생애가 시작이 되는데 Ugye Mózes első könyve 12. fejezetétől kezdődik Ábrám 자, élete. 어떻게 시작이 되느냐? De hogyan kezdődik? 하나님이 어느 날 그 아브라함에게 말씀을 하세요. Egy nap Isten szól Ábrahámnak, 내가 너를 복의 근원으로 삼겠다. hogy én téged az áldás forrásává teszlek. 자, 그렇게 시작을 해요. Így indul el. 자, 하나님이 그냥 아브라함을 복의 근원으로 삼아요. Isten Ábrahámot az áldás forrásává teszi. 자, 그게 우리를 향한 하나님의 마음이에요. Ez irántunk Isten szíve. 하나님은 우리가 정말 복되게 살기를 바라신단 Mert 말이에요. Isten szeretné, hogy mi igazán áldott életet éljünk. 왜요? Miért? 하나님으로 말미암아. Isten által. 자, 그래서 하나님이 아브라함을 하나 샘플로 세우신 거예요. És ezért egy mintaként felállította 자, Ábrahámot Isten. 내가 이 아브라함을 복주기를 원한다. Figyelj, én Ábrahámot szeretném megáldani. 그러려면 아브라함이 나를 믿어야 한다. Ahhoz pedig Ábrahám bennem hinnie kell. 자, 아브라함이 나를 믿는 믿음을 가지게 되면 És ha bennem való hite lesz, 아브라함은 정말 복되게 살 수 akkor 있다. igazán Ábrahám áldott életet tud élni. 근데 이 아브라함은 나를 믿는 믿음을 가지고 있지 않다. De most ennek az Ábrahámnak nincsen bennem való hite. 근데 그래서 내가 이 아브라함에게 믿음을 가르칠 거다. És ezért ennek az Ábrahámnak hitet fogok tanítani. 내가 이 아브라함을 믿음의 사람으로 만들 거다. És hitemberé fogom tenni őt. 자, 내가 지금부터 어떻게 이 아브라함이 어떻게 믿음을 가르치는지, És az, hogy mostantól hogyan fogom őt hitre tanítani, 어떻게 이 아브라함을 믿음의 사람으로 만드는지를 잘 봐라. nézd meg jól, hogy én hogyan teszem őt hitemberé. 그래서 12장부터 쫙 그걸 보여주고 És 있어요. így a 12. fejezettől tovább folytatja mutatja. 그래서 우리가 그 12장부터 아브라함의 생애를 통해서 그걸 정확하게 발견하셨어요. És így a 12. fejezettől Ábrám életében ezt pontosan meg lehet látni. 그리고 이 12장 전에 아브라함이 어떻게 살았는지를 전혀 성경은 이야기하지 Egyáltalán nem írja a 12. fejezet előtt, hogy Ábrám milyen életet élt. 어떻게 살았는지, Hogy hogyan élte az életét. 하나님을 향해서 어떤 마음을 가지고 있었는지 Isten felé milyen szíve volt. 그걸 알 수가 없어요. Egyáltalán nem lehet azt tudni. 그냥 성경에 기록 안 해놨기 Miért? 때문에. Mert a Bibliában nem írja azt. 여러분, 여기서 우리가 너무 중요한 걸 발견합니다. És itt nagyon fontos dolgot vettünk észre. 만약에 하나님이 아브라함이 처음 말씀하시기 전에 아브라함이 어떤 사람이었는지, 어떤 마음을 가지고 있는 건지, 또 어떻게 살았는지, 이게 정말 중요하다면 그걸 기록하셨을 거예요. Mert ugye Istennek igazán fontos lett volna, hogy Ábrám azelőtt milyen életet élt, hogyan élt, és Isten felé milyen szíve volt, akkor az leírta volna. 근데 그걸 전혀 기록하지 De 않고 egyáltalán nem írta erről. 뭐예요, 말이에요? Ez mit jelent? 하나님 이걸 통해 우리에게 정확하게 이해하는 거예요. Mert ezáltal pontosan Isten mondja, 네가 이때까지 어떻게 살았는지, az, hogy te ez ideig hogy éltél, 네가 어떤 마음을 가지고 있었는지, milyen szíved volt, 네가 나를 향해서 어떤 마음을 가지고 있는지, milyen szíved volt irántam, 그건 나한테 아무런 중요하지 않아. egyáltalán nem fontos számomra. 난 그런 거 전혀 중요하게 여기지 않아. Én azt nem tartom egyáltalán fontosnak. 중요한 건 뭐냐? Mert mi a fontos? 내가 지금 내가 너한테 지금 이야기를 한다. Amit én most mondok neked, 내가 지금 너한테 하는 이야기를 네가 받아들이느냐 안 받아들이느냐. az, hogy amit én most mondok neked, te azt befogadod, vagy nem fogadod be. 내가 지금 너한테 하는 이야기를 네 생각하고 네 마음하고 전혀 안 맞을 텐데. Mert amit én most mondok, a te gondolatod teljesen nem fog passzolni. 자, 하나님이 창세기 12장에서 아브라함이 처음 말씀하셨을 때도 아브라함 생각하고는 달랐어요. Mert a Mózes első könyv 12. fejezetben is, amit Isten mondott, amit Ábrámnak, Ábrám gondolatával teljesen más volt. 왜 하나님이 아브라함한테 처음 지시했을 때, 자, 네가 네 본토 친척 아버지 집을 떠나서 내가 지시한 땅으로 가라 했거든. Mert azt mondta, hogy hagyd el a te szülőhazádat, és menj arra a földre, ahova én mondtam. 자, 하나님이 아브라함에게 말씀하시기 전까지 아브라함 한 번도 그런 생각을 해본 적이 없었어요. Mielőtt Isten ezt szólta volna neki, egyáltalán nem gondolt erre Ábrám. 그걸 원하지도 않았을 És 거예요. nem is akarta azt. 그러니까 자기가 원하지도 않고 자기가 한 번도 생각하지 못했던 걸 하나님이 이야기하셨단 말이에요. És most ugye olyat mondott Isten, amit ő egyáltalán nem is gondolt, meg nem is akart. 여러분 그런 걸 받아들이기가 쉽겠습니까? Ilyen dolgot elfogadni könnyű, vagy nem? 쉽지가 않아요. Nem könnyű. 그리고 그 당시에 자기가 익숙했던 환경을 떠나서 새로운 곳으로 알지도 못하는 곳으로 떠나야 된다. És egy olyan dologra kell átmenni, ahol ugye teljesen szokatlan, 그게 쉽겠습니까? és ez vajon ugye könnyű lehet? 네? 그게 쉬울 것 같아요, 어려울 것 같아요. Szerintetek ez könnyű lehet, vagy nem lehet könnyű? 여러분 지금처럼 교통이 발달돼도 어디로 멀리 우리가 여행을 멀리 간다는 게 쉬운 게 아니에요. Még ugye az ilyen jó közlekedés ugye ennyire fejlett is, akkor is nehéz egy más helyre, szokatlan helyre eljutni. 근데 그때는 어떻습니까? De abban az időben milyen volt? 근데 그 당시에 그런 어떤 상황에서 멀리 정말 알지 못하는 곳으로 가야 된다. 뭐 내가 익숙했던 모든 것을 다 떠나서. De olyan időben egy olyan megszokott helyet elhagyva, egy szokatlan helyre el kell, hogy menjünk, 절대로 쉬운 일 아니죠. ez nem könnyű dolog.
근데 아브라함이 어떻게 행동합니까? De Ábrám hogyan 자, viselkedik? 그에게 말씀이 임했을 때 Ahogyan Ábrámnak szólt az ige, 자, 아브라함은 자기 생각이나 자기 원함하고는 전혀 안 맞았지만 ugye az ő akaratával egyáltalán nem passzolt, 하나님의 말씀을 그냥 받아들입니다. de csak az Isten igét csak 그리고 그 fogadta. 말씀을 따라서 갑니다. És azt az igét követte. 다시 말해서 지금 나에게 하시는 말씀을 아브라함의 마음에서 받아들였다는 겁니다. Vagyis a mostani állapotban csak az Isten igét csak fogadta. 그러니까 아브라함 마음에는 뭐가 있습니까? Ezért Ábrám szívében mi van? 자기에게 하신 하나님의 말씀이 있었다는 겁니다. Az ő hozzászóló Isten igéje volt az ő szívében. 누가 묻습니다. Valaki kérdezi, 너 지금 아브라함 너 지금 어디 가? Ábrám, te most hova mész? 뭐 짐을 다 챙겨서 가네? Ugye most minden cuccot látom összepakolsz. 어디 멀리 가? Messze mész? 뭐 어디 여행 가? Utazni mész? 아니? Nem. 그럼 어디 가? Akkor hova? 어디 멀리 가? Igen, messzire. 왜? Miért? 어디로 가는데? Hova mész? 어디로 가는지 나도 잘 몰라. Még én sem tudom, hogy pontosan hova. 그러면 왜 가? Akkor miért mész? 하나님이 나에게 가라고 하셨어. Mert Isten nekem azt mondta, hogy menjek. 자, 아브라함 마음에 뭐가 있죠? Ábrám szívében mi is van? 그에게 하신 하나님의 말씀이 있다. Az iránta szóló Isten igéje van. 자, 여러분 하나님을 믿는 믿음을 가진 사람들 속에는 다 이렇게 공통적인 게 있어요. És tényleg, aki az Istenbe hívők szívében van egy közös dolog az ő 자, szívében. 우리가 잘 아는 자, 요한복음 5장 38년 된 병자. Például János 5, ugye 38 éve fekvő ember. 자, 그가 38년 동안 누워 있었습니다. 38 évig ő feküdt. 근데 그가 갑자기 일어나려고 하고 있습니다. De ő hirtelen fel akart állni. 그가 처음에 병에 걸렸을 때 Legelőször, amikor ő betegséget elkapta, 일어나 보려고 했겠죠. próbálkozott felállni. 한 달 동안, 1 hónapig, 6개월 동안, 6 hónapig, 1년 동안, 1 évig. 몇 년을 그랬겠죠. Több évig így élhetett. 10년이 지났습니다. De 10 év eltelt. 10년이 지났는데도 일어나 보려고 애를 썼겠습니까? 10 év után is vajon próbálkozhatott, hogy felálljon? 포기했을 겁니다. Már feladhatta. 38년이 지났습니다. 38 év eltelt. 38년이 지났는데 일어나 보려고 애를 썼을 것 같아요? 38 év után próbálkozhatott, hogy valahogy felálljon? 아니요. Nem. 이미 포기했습니다. Már feladta. 이제 그 38년 뭐냐? 나에게서 일어나는 거는 없어. Már az, hogy számomra, hogy felálljak, nekem már ilyen nincsen. 그냥 누가 좀 도와주면 좋겠어. Csak jó lenne, hogyha valaki rajtam segítene. 오늘 누가 나한테 맛있는 걸 주면 좋겠어. Valaki nekem adjon valamit, hogy bárcsak valaki adna nekem finomat. 누가 오늘 좀 나를 이렇게 나에게 맛있는 음료수를 갖다 주면 Vagy valami finom italt. 그런 거를 원하고 있지. Ilyeneket akar. 일어나려고 생각하지. De az, hogy felálljon, arra gondolhatod? 아니요, 이제 더 이상 생각. Nem, már egyáltalán nem gondolkozik 그래서 ezen. 그가 예수님한테 이야기했잖아요. És ezért Jézusnak mondta, 나를 못에 넣어줄 사람이 없다고. nincs, aki bevigyen abba a tóba. 그럼 자기 일어날 수 없으니까. Mert ugye gondolta, hogy ő már nem tud felállni, 일어나려고도 안 했어요. már nem is próbálkozott, hogy 그럼 felálljon. 38년이 지났으니까. Miért? Mert 38 év eltelt. 포기하고 살았단 말이에요. Ezért már feladva élt. 근데 갑자기 38년 되면 이제 일어나려고 하는 De 거예요. hirtelen most a 30 fekvő ember próbálkozik felállni. 옆에 있는 사람이 봤어요. A mellett élő ember látta. 뭐하냐? Mit csinálsz? 너 지금 뭐해? Te most mit csinálsz? 일어나 보려고. Megpróbálok felállni. 꿈꿨냐? Álmodoztál? 뭐 한다고 지금? Mit akarsz? 근데 일어나 보려고. Megpróbálok felállni. 미쳤냐? Megőrültél? 그래 안 하겠어요. Nem ezt mondaná? 근데 왜 포기하고 있던데 갑자기 일어나려고 하지? De miért van az, hogy ideig feladta, és hirtelen most fel akar állni? 너 왜 그러냐 갑자기? Mi vagy veled? 그럼 뭐라고 하겠어? Akkor ő mit mondaná? 38년 뭐라고 대답하겠어? 38 fekvő ember mit válaszolna? 예수님을 가리키면서 Jézusra mutatva, 저분이 나보고 일어나서 걸어가래. ő mondta azt, hogy én álljak fel és járjak. 그래서 일어나 보려고. Ezért megpróbálok felállni. 그렇게 대답 안 하겠습니까? Nem ezt így válaszolná? 그럼 이 사람 일어나 보려고 하는 게 왜 그럽니까? Akkor ez az ember miért akar ugye felállni? 왜 그러죠? Miért próbálkozik? 그 행위가 왜 그렇게 하고 있죠? Az a cselekedetet most miért próbálja ezt? 그 마음에 들려진 말씀이 있다는 거예요. Az ő hallott ugye az igén keresztül. 저분이 나한테 이렇게 Mert 말씀하죠. ő ezt szólta hozzám. 나보고 일어나서 걸어가라. Hogy én álljak fel és járjak. 이 사람은 지금 예수님하고 예수님 말씀하고 연결이 돼 있는 거예요. Szóval ez az ember a Jézussal, Jézus igével kapcsolatban van. 이 행위 어디서 나오죠? És ez a cselekedet honnan jött? 38년 된 병자에서 나오는 게 Nem a 아니에요. 38 éve fekvő embertől jött, 이 자기 마음에 들어온 말씀이 그렇게 하게 만드는 hanem 거예요. a bejött ige tette őt ilyenné. 자, 이게 믿음이에요. Ez a hit.
말씀을 받아들인 Az, 거예요. hogy befogadja az igét. 그래서 로마서 10장에는 믿음은 들음에서 Ezért a 나요. Róma 10-ben azt mondja, a hit hallásból van. 들음은 하나님의 말씀으로 A 나요. hallás pedig az Jézus Krisztus igéjében. 그러니까 진짜 하나님을 믿는 사람 마음에 뭐가 있습니까? Szóval az, aki igazán hisz, az ő szívében mi van? 들은 말씀이 있다는 A 거예요. hallott ige van. 그 마음에. Az ő szívében. 그리고 이 말씀의 영향을 받는다는 겁니다. És annak az igének a hatását kapja. 그래서 일어나려고 하고, És ezért próbálkozik felállni. 그래서 신뢰함으로 És 가고. ezért próbálkozik a Silám tóra menni. 왜요? Miért? 말씀을 들었기 때문에. Mert az igét hallotta. 그 말씀이 있기 때문에. Mivel az az ige van. 아브라함이 왜 본토 친척 아비집을 떠납니까? Az Ábrám most miért hagyja a szülővárosát? 왜 갑니까? Miért megy el onnan? 말씀을 들을 때. Mert az igét hallotta. 그 암에 말씀이 있다는 겁니다. És az ő szívében az az ige van. 그래서 움직인다는 거예요. Ezért mozog. 이건 아브라함의 원함에서 나온 것 아니에요. Ez nem az Ábrám kívánsága volt, 아브라함이 열심히 나온 게 아니라 és az ő buzgóságából ered, 마음에 들어온 말씀이 그렇게 hanem a 말합니다. hallott ige, ami bejött az ő szívébe, azt teszi így. 이걸 이제 하나님을 믿는다고 하는 거예요. Erre mondjuk az, hogy hisz Istenben. 왜 죄가 없습니까? Miért nincsen bűnöd? 왜 어렵습니까? Miért vagy igaz ember? 죄 안 지어서 Mert nem vétkeztél? 어렵게 살아서 Mert igaz emberként éltél? 아니라는 거죠. Nem így van. 그 사람 마음에 하나님 말씀이 있냐는 겁니다. Hanem az ő szívében ott van az Isten igéje. 그 말씀을 믿냐는 거죠. És abban az igében hisz. 그러나 예수님이 내 죄 때문에 죽었습니다. 아는 게 아니고 Nem az, hogy csak tudja, hogy igen, Jézus meghalt az én bűnömért. 정말 그걸 믿냐는 겁니다. Hanem igazán hisz abban. 그러면 죄가 있을 수가 없죠. Akkor nem tud bűn lenni az ő szívében. 그러면 어려워질 수밖에 없죠. Akkor igazá 내 죄 때문에 죽으셨는데 lesz. Igazá lett, mert Jézus az én bűnömért halt meg. 나를 어렵게 하기 위해서 부활하셨는데 Miért? Mert az én igazságomért támadott fel. 그걸 믿는다면 És abban hisz, 어떻게 죄에 머물 수 있습니까? hogyan tud tovább maradni a bűnben? 그 말씀을 믿는다면 Ha az igében hisz. 예수님이 나에게 근심하지 마라 그랬습니다. Jézus azt mondta, hogy ne aggódjak. 내가 그 말씀을 아는 게 아니고 Ha nem csak ha tudom azt az 그 igét, 말씀을 믿는다면 ha én hiszek abban az igében, 어떻게 계속 근심성에 머뭅니까? hogyan tudnék tovább is tovább maradni az aggodalmasságban? 근심하지 마라는 말씀이 들어와 버렸는데 Hogy az az ige bejött, hogy ne aggódjak. 이게 나를 이끌어가는데 És ez az ige vezet engem. 어떻게 그게 더 이상 머무냐고. Hogyan tudnék tovább maradni abban az 머물 수가 aggodalmasságban? 없지. Nem tudok maradni abban az aggodalmasságban. 안 믿으니까 여기 있는 거 아니에요. Azért maradok itt, mert nem hiszek abban. 그래서 하나님은 아브라함 생에 그 일을 하셨습니다. És Isten az Ábrám szívében ezt tette. 생각과 말씀 사이에서 선을 걷는 일을 하셨다는 겁니다. Ugye a gondolat és az ige között egy vonalat húzott. 나는 그냥 여기 살려고 생각했는데 Én azt gondoltam, hogy én tovább is, hogy itt maradjak és itt 어느 날 éljek. 말씀이 들린 De 거예요. egy nap hallottam az igét, 거기 머물지 말고 hogy ne maradjak itt tovább. 거기서 떠나서 내가 지시한 땅 És 가라. tovább, ugye felállva menjek az ígéret földjére. 아브라함이 그 말씀을 받아들이니까 Ábrám ahogyan ezt befogadta, 그걸 믿었다는 és 겁니다. abban hitt. 그러니까 머물 수가 없는 거예요. Ezért nem tudott tovább ott maradni. 움직였다는 거예요. És elment onnan. 그래서 하나님이 지시한 땅에 갔어요. És ezért az ígéret földjére elment, 근데 다시 거기서 어떻게 합니까? és aztán megint ott mit csinál? 애굽으로 내려갔어요. Egyiptomba megy le. 왜요? Miért? 하나님이 애굽으로 가라 했습니까? Isten azt mondta, hogy Egyiptomba menjen 아니, le? 가라 말씀 안 Nem, 하셨어요. azt nem mondta. 근데 왜 갔죠? De miért ment? 하나님이 지시한 땅에 있는데 너무 기근이 일어나가 너무 힘들었어요. Mert az ígéret földjén ugye éhínség támadott. 너무 어렵게 보여요. Nagyon nehéz volt. 그러니까 하나님이 그 부분에서 말씀하신 게 아니고 És ugye arról nem szólt semmit Isten, 야 내가 잠깐 여기 좀 일이 있어가지고 내가 어려움을 줬으니까 니 잠깐 애굽에 피해 있어라 이런 말씀에서 간 nem 게 ezt mondta, hogy 아니고 egy kicsi most nehézséget adok, ezért te addig ugye menekülj el Egyiptomba. 하나님 아직 말씀 안 했어요. Még nem is szól semmit Isten, 그러면 기다려야죠. akkor várni kell addig. 하나님을 믿는다면 Hogyha hisz Istenben. 그럼 하나님 말씀하실 때 기다려야지. Akkor addig, amíg ő nem szól valamit, ott kell maradni. 그거 못 기다려서 물어봐야지. És ha nem tudja megvárni, akkor meg kell kérdezni. 하나님 제가 그냥 기다리고 있는데 내가 너무 힘드네요. Hogy Istenem, én most várakozom, de nehéz. 좀 빨리 알려주면 안 됩니까? Nem lehetne minél gyorsabban hogy 내 elmondja? 얘기 기다리기 좀 힘든데요. Egy kicsit nehéz itt 좀 várakozni. 도와주시면 안 돼요? Nem lehetne, hogy segít rajtam? 물어봐야지. Meg kell kérdezni. 근데 아브라함은 기다리지도 않았고 De Ábrám nem is várt, 물어보지도 않았고 nem is kérdezte. 그리고 어떻게 합니까? És mit tett? 하나님 아직 아무 말씀도 안 했는데 Semmit nem szólt még Isten, 자기 생각을 따라서 애굽으로 내려갔어요. de a gondolat után elment 왜? Egyiptomba. 어려운 형편이 왔을 때 Miért? Mert hogy a nehézség jött, 생각이 찾아왔단 a 말이에요. gondolat is együtt jött vele. 말씀이 온 게 아니고 Nem az ige jött,
생각이 왔단 hanem 말이에요. a gondolat jött. 자, 우리에게는 항상 내 생각도 오고 형편에서 오는 생각도 오고 말씀도 와요. Mert az én szemben jön ugye az én gondolatom, meg ugye az igéből jövő gondolat is. 두 개가 와요. Ez a kettő egyszerre jön, 우리가 선택을 하는 és 겁니다. nekünk akkor választani kell. 하나님을 믿는 사람은 하나님을 선택하게 돼 있어요. Aki Istenben hisz, Isten válassza. 자기를 믿는 사람은 자기를 Aki 선택해요. magában hisz, az pedig az ő gondolatát válassza. 근데 아브라함 어떤 상태였죠? De Ábrám milyen állapotban volt? 하나님도 받아들이고 Istent is fogadta, 생각도 a 받아들이고 gondolatot is fogadta. 둘 다 받아들였다면 Kettőt is fogadott. 왜요? Miért? 선이 없으니까. Mert nem volt határvonal. 선이 없기 때문에 마음대로 하는 거예요. Mivel nem volt határvonal, ezért bárhogyan 제가 tesz. 프랑스에서 이야기를 해드렸습니다. És ugye a Franciaországban ezt mondtam, 그 하나님이 선을 긋는 일을 계속 하셨다. és ugye Isten arra vezetett, hogy ezt a határvonalat pontosan meghúzza. 아브라함의 생각과 하나님 말씀 사이에 선을 긋는 Az Ábrám gondolat és az Isten gondolata között ezt a pontos határvonalat 그 meghúzza. 일을 12장에서 처음으로 하신 거예요. És ezt a 12. fejezetben először tette. 그리고 13장, 14장, 15장 이거 하나님 계속 그 일을 하세요. Aztán 13, 14, 15 folyamatosan ezt teszi. 그래서 한 번 걷고 Egyszer meghúzta a határvonalat, 두 번 걷고 kétszer, 세 번 걷고 háromszor is. 그럼 무슨 일이 생겨요? Akkor olyankor mi történik azok után? 선이 진해지고 분명해지겠죠. Egyre ugye vastagabb lesz, és egyre élesebb lesz az a vonal. 하나님 그 일을 아브라함 마음에 하셨단 말이에요. Ezt ugye Isten az Ábrám életében ezt tette. 내 생각과 하나님 말씀 사이에 분명한 선. Hogy az én gondolatom és az Isten igéje között pontos határvonal. 제가 그걸 담을 쌓는 거라고도 다르게 표현을 Másképpen 했는데 úgy mondtam, hogy befalazta. 담을 쌓았단 Ugye 말입니다. falat épített. 담이 없으면 아무나 들어오고 아무나 나갈 거 Mert ugye ha 아닙니까? nincs kerítés, akkor bárki bejöhet, meg kiugorhat. 근데 담이 쌓아지면 De ahogyan a fal épül, 그 높아지면 és egyre magasabb lesz, 이제 아무나 못 들어오지요. nem tud bárki csak bejönni. 나도 못 나가요. Meg én sem tudok kimenni csak úgy. 그럼 어떻게 해야 됩니까? Akkor mit kell csinálni? 나가려면 Ha ki akarok menni, 그럼 어떻게 하죠? hogyan, mit kell használni? 문으로 가죠. Így van, az ajtóhoz megyünk. 나가지면 여기 문은 저쪽에서도 Én itt vagyok, és az ajtó ott van. 옛날에 담이 없을 때 그냥 바로 갔는데 Hogyha nem volt mögöttem kerítés, akkor csak rögtön hátralépek, és aztán kimegyek. 근데 이제 담이 있으면 De hogyha már van mögöttem fal, 뒤로 가면 빠른데 gyorsabb lenne, hogyha rögtön ide hátra kimenni. 내가 뒤에 가야 되기 때문에 Mert ugye pont hátra kell, hogy 근데 menjen. 못 가. De nem tudok hátra menni. 담이 너무 높아가지고 Mert nagyon magas ez a fal. 그럼 어떻게 합니까? Akkor mit teszek? 어쩔 수 없이 이렇게 그 문에도 가야 돼요. Kénytelen vagyok az ajtóhoz menni. 그럼 문 통해서 나가는 És 거예요. az ajtón keresztül kimenni. 하나님이 이 일을 아브라함 삶 속에 했단 말이에요. És Isten Ábrám életében ezt a dolgot tette. 문을 통해서 나가는 거예요. Hogy az ajtón keresztül menjen ki. 믿음으로 사는 거예요. Vagyis hitáltal éljen. 예수님으로 사는 거예요. Jézus által éljen. 자, 하나님이 아브라함 생에서 이 일을 계속했어요. Isten az Ábrám életében folyamatosan ezt 제가 tette. 읽었던 17장에도 그 일하고 A 있잖아요. 17. fejezet, amit ma olvastunk, ebben is ugyanez van. 아브라함은 이제 사라를 통해서 자식이 안 태어난다고 생각하고 있었어요. Ábrám azt gondolta, hogy Sárán keresztül nem tud gyermeket nyerni. 그런 이유가 충분히 있어요. És ugye ennek az oka pedig bőven megvolt. 그리고 하나님 생각이에요? De ez az Isten gondolata volt? 아니요. Nem. 아브라함 생각. Az Ábrámnak a gondolata volt. 하나님 또 17장에 또 나타나 또 말씀하세요. És a 17. fejezetben megint megjelenve szól. 그건 네 생각? Az a te gondolatod. 그건 내 생각. Az nem az enyém. 내가 지금 네한테 이야기할게. Én most neked szólok. 하나님 다시 말씀하시고. És Isten megint szólt neki. 여러분 제가 오늘은 여기까지만 오늘 뭐 간증도 하고 있는데 여기까지만 일단 Ma akkor 말씀드리고. ideig szeretném ugye hirdetni. 자, 그래서 하나님이 이 일을 위해서 할례도 하게 하시는 겁니다. Ezért engedte meg ezért a dologért a körülmetélést. 하나님이 아브라함 마음에 이거를 강하게 세우고 싶었기 Isten 때문에 Ábrám szívében ezt nagyon erőteljesen szerette volna felállítani. 할례를 하게 했는 거예요. És ezért megengedte a 그래서 körülmetélést. 뭐라고 이야기합니까? És ezért mit mondott? 내 약속의 표를 네 몸에 두겠다. Az én ígéretemnek a jelét a te testedbe vésem. 네가 늘 그걸 기억하라고. És mindig arra emlékezz meg. 하나님 우리 마음에 세워놓고 싶은 거. Szóval amit a mi szívünkbe szeretne felállítani Isten, 우리가 꼭 기억해야 될 거. amit nekünk feltétlenül vissza kell, hogy meg kell, hogy 그 emlékezzünk. 말은 우리가 그렇게 자주 잊어버린다는 Ez 거예요. azt jelenti, hogy annyira gyakran is felejtjük el azt a 하지만 dolgot. 하나님 우리 마음속에 꼭 우리가 기억하도록 남기고 싶은 De 거. amit igazán szeretne Isten meghagyni bennünk, és hogy arra megemlékezzünk, 그래서 할례를 하겠습니다. minden pillanatban ezért engedte meg a körülmetélést. 그 뭐에 대한 표시입니까? Az minek a jele? 하나님이 우리에게 하신 약속의 표시라고. Az ígéretnek a jele, amit Isten tett velünk. 그
그래서 우리가 하나님이 나에게 어떤 말씀을 하시는지 기억하고 És azért, hogy emlékezzünk meg, hogy Isten mit tett velünk. 그래서 오늘 제가 여기까지 말씀드리고 다음 주에 제가 이어서 또 Következő héten szeretném folytatni, és úgy idáig szerettem volna hirdetni. 여러분이 다음 주 오실 때 17장을 한번 쭉 읽어보고 싶어요. Kérem, hogy a testvérek, amikor jövő héten jönnek, a 17. fejezetet olvassák el, és úgy vegyenek részt az Isten 시간이 tiszteleten. 허락하시면 12장부터 17장까지 읽고 Ha idő engedi, akkor a 12. fejezettől olvassák el a 17. 그러면 제가 하는 이야기가 훨씬 더 Akkor, 이해하게 amikor majd én prédikálok, sokkal könnyebben tudják megérteni. 오늘 여기까지 Ma idáig szerettem volna. 자, 잠깐 여러분들 오늘 들었던 말씀을 기억하면서 잠깐 여러분들 개인적으로 기도하는 시간. Kérem, hogy mindenki magában ugye imádkozzon, az igére gondolva. 하나님은 아브라함이 자기로 살기를 원하지 않으시고 Tényleg Isten azt szerette volna Ábrámtól, hogy ne ő maga által éljen, 하나님으로 살기를 바라셨습니다. hanem hogy Isten által éljen. 그래서 하나님은 아브라함에게 하나님으로 살 수 있는 그 길을 가르치셨습니다. És ezért meg kellett mutatnia Istennek, Ábrámnak, hogy hogyan tud Isten által élni. 하나님 말씀만을 믿는 믿음을 아브라함이 갖기를 원하셨고 Mert ugye Isten azt szerette volna Ábrámot, hogy csak ugye Isten által lévő hittel éljen, igén keresztül éljen. 그래서 자기 생각을 버리고 하나님의 말씀만을 믿기를 바라셨습니다. És azt szerette volna, hogy csak ugye az Istenbe való hittel éljen. 그래서 자기 생각을 버려야만 했기 때문에 És ehhez pedig az ő gondolatát el kellett, hogy hagyja. 하나님은 아브라함의 생각과 하나님의 말씀 사이에 분명한 선을 그어 나가셨습니다. És ezért ugye az Ábrahám gondolata és Isten gondolata között egy pontos határvonalat húztál meg. 그래서 그 일을 위해서 한 번 그 일을 행하시고 또 한 번 이야기하시고 정말 계속해서 아브라함 속에 그 일을 계속해서 행하셨습니다. És ezt a munkát folyamatosan többszöri alkalommal tetted meg az ő életében. 그래서 아브라함 마음속에 정말 말씀과 생각을 나누는 분명한 선을 하나님이 그어 주셨고 És ezért te ugye pontos határvonalat húztad meg az ő életében. 아브라함이 이제 자기 생각을 따라서 사는 삶을 두려워하게 하셨습니다. Ezért ugye arra vezetett, hogy féljen attól, hogy ő az ő saját gondolatában hisz. 정말 하나님의 말씀만을 믿는 믿음으로 살아갈 수 있도록 이끌어 주셨습니다. És arra vezetett, hogy csak az Isten igéjében való hittel tudjon élni. 그건 아브라함에게만 해당되는 게 Ez nem csak az Ábrámra vonatkozik, 하나님의 아브라함을 그렇게 표본으로 세우셔서 hanem te mintaként állítottad fel Ábrámot, 내가 이렇게 아브라함을 이끌었다. és így vezettem Ábrahámot. 그래서 아브라함을 복의 근원으로 삼았다. És az áldás forrásává tettem őt. 너도 이렇게 너도 복 주기를 바란다. És én is így szeretnélek téged megáldani. 그래서 너도 이렇게 이끌 것이다. És én is így foglak téged vezetni, 아브라함을 이끌었던 것처럼. ahogyan az Ábrámot vezettem. 아브라함에게 믿음을 가르쳤던 것처럼. Ahogyan az Ábrámnak a hitet tanítottam. 이렇게 너를 그렇게 이끌고 가르칠 거다. Így foglak téged is vezetni, meg tanítani. 하나님 아브라함을 통해 그렇게 말씀하고 계십니다. Ábrámon keresztül így szólsz hozzánk, 하나님을 Istenem. 생각하면 얼마나 감사한지. Erre az Istenre gondol, nagyon hálát adok. 오늘 오전에 이 부분을 생각하시면서 Délelőtt erre az ígére gondolva, 여러분들이 하나님 앞에 여러분의 마음을 좀 이렇게 이야기하시는 하나님 앞에 여러분 마음을 표현하는 그런 시간. így fejtsék ki Isten elé az önök szívüket, és imádkozzanak Istenhez.